Hare Krishna, Krishna Krishna. The first I was thinking about, this was from 10th Canto Srímad Bhágavatam, chapter 2, text 31. Ez a Srímad Bhágavatam 10. énekének második fejezetéből a 31. vers. Prayers by the demigods. Ezek a félisteneknek az imái. Ó Urunk, aki a ragyogó napra hasonlítasz, te mindig kész vagy teljesíteni baktád vágyát, ezért kívánság teljesítő fának, van csak kalpatarúnak nevezd. Amikor az ácsáryák annak érdekében, hogy átszállják a tudatlanság tomboló óceánját, teljes oltalmat keresnek lótuszlábad alatt, hátrahagyják a földön a folyamatot, amelyen átkelnek, s mivel te nagyon kegyes vagy többi baktádhoz, elfogadod ezt az utat, hogy segítsd őt. This is a very beautiful prayer and commentary by Sríla Prabhupáda. Ez egy nagyon csodálatos ima, és egy nagyon szép magyarázat Sríla Prabhupádtól. Which actually describes one of the most important aspects of his mission. Ami leírja az ő missziójának az egyik legfontosabb aspektusát. It's like last night we were saying that after the spiritual master departs, it is a very difficult and painful situation for the follower. Tegnap ugye beszéltünk arról, hogy miután az ácsárya vagy a lelki tanítómester elhagyja ezt a világot, akkor a tanítvány számára egy nagyon nehéz helyzet kerekedik. And there are examples in the Bhagavatam, and we gave such as Arjuna, who upon remembering and meditating or experiencing, I should say, the loss of the presence of the Supreme Lord, he found shelter in remembrance of the instructions of the Lord. És ugye találunk erre példát a Srímad Bhágavatamban, hogy Arjuna elkülönés fájdalmában, amit a legfelsőbb Úr iránt érzett, aki eljött ezt a világot, akkor az ő utasításánál vett menedéket szomorúságában. During Srila Prabhupáda's physical presence, he oftentimes emphasized this point. Srila Prabhupáda fizikai jelenlétekor nagyon gyakran hangsúlyozta ezt a pontot. Although during his physical presence, at least speaking on my own behalf, it didn't somehow sink in as much as it did after his absence. Habár a fizikai jelenléte alatt, legalábbis az én esetemben ez nem ment be nekem olyan mélyen, mint miután ő eltávozott. But he oftentimes repeated it. De nagyon gyakran ismételte ezt. Emphasizing that more important than the physical or presence or association, personal association of the spiritual master, is to associate through his instructions. Gyakran mondta azt, hogy a lelki tanítómester személyes társulásánál fontosabb az, hogy az ő utasításával társul. And because he's acharya, and that is specifically the word that is used in reference to this verse. És mivel ő egy ácsárja, és ehhez a vershez konkrétan ezt a szót használják. The instructions are all the more potent because he always taught those instructions by his example. Ezek az instrukciók, utasítások még inkább potenciálisak, mivel mindig a példáján keresztül tanította ezeket az instrukciókat. Never any contradiction between what was said and what was done. Sosem volt ellenmondása között, amit mondott és amit csinált. Prabhupada was just the perfect example of everything he preached about. Mert Prabhupád csak a tökéletes példája volt mindannak, amiről prédikált. And he oftentimes emphasized that the symptom of Kali Yuga is hypocrisy. És sokszor hangsúlyozta azt, hogy a Kali Yugának az egyik szimptomája a képmutatás. And because of the prevalent hypocrisy in Kali Yuga, it's very easy to not have to surrender. És emiatt a nagyon jelenlévő, erőteljesen jelenlévő képmutatás miatt, akkor a tendencia ott, hogy ne hódoljunk meg. Because everywhere you look, if you see hypocrisy, then you think, why do I have to accept anybody? I'll be my own guru. Szóval nagyon könnyű a helyzet, mert bárhova nézel, akkor látsz képmutatást, akkor csak felmerül a dolog, hogy hát miért kell nekem meghódolni bárkinek egy gurunak, akkor csak én leszek a saját gurum. Or they may say it in a different way. Why do I need guru? I just accept God. Vagy akkor azt mondják, hogy másik módon mondják, hogy miért van nekem szükségem egy gurúra, majd én csak közvetlenül elfogadom Istent. Why the middle person? He just clouds my relationship. Just a distraction.
Miért kell egy ilyen köztes személy, akkor ez csak így befedi, vagy eltakarja, elfelhőzi az én kapcsolatomat, ez egy zavaró tényező. And obviously because they don't see God, they don't hear God, they don't know God, they can interpret anything they want about their relationship with God. És természetesen, mivel nem látják Istent, nem hallják Istent, nem tapasztalják Istennek a jelenlétét, akkor ezt az Istennel való kapcsolatukat egy olyan módon interpretálhatják, vagy magyarázhatják, ahogy csak akarják. So hypocrisy is a very convenient manifestation in Kali Yuga for people who don't want to surrender to God. Ez a képmutatás, ez egy nagyon jellemző tulajdonság azoknak az embereknek, akik nem akarnak meghódolni Istennek itt a Kali Jugában. So Prabhupada's potency was he defeated hypocrisy. Prabhupádnak a potenciája az volt, hogy legyőzte a képmutatást. That was really his potency. Ez volt az ő valódi potenciája. Igazi dolog volt. There was no different Prabhupada in public and behind closed doors. Nem volt olyan, hogy Prabhupád más lett volna a nyilvánosság előtt, vagy a zárt ajtók mögött. There was no different Prabhupada from what he said and from what he did. Nem volt különbség a között a Prabhupád között, aki mondott valamit, és aki csinált valamit. And Prabhupada always stood on that principle as his reason for his success. És Prabhupád mindig azt állította, hogy ez a sikerének az egyik alapelve, főelve. He would always say, we've just simply presented Bhagavad Gita as it is. És mindig mondta, hogy hát egyszerűen csak bemutattuk a Bhagavad Gitát úgy, ahogy van. We presented Krishna's words as Krishna intended them. Úgy mutattuk be Krisnának a szavait, ahogy ő azt szánta, vagy ahogy ő ezt akarta, hogy be legyenek mutatva. And the potency came because he followed everything that Krishna said. És a potencia azért jött, mert mindent követett, amit Krishna mondott. So the Acarya, as Prabhupada says here, makes it easy for the follower. Szóval egy ácsárja, ugye Prabhupád mondja, akkor könnyűvé teszi a követő számára. He says right here, he says, this makes it easier for the candidate to reach the ultimate destination. Azt mondja, hogy ez megkönnyíti a törekvő, vagy a jelölt számára, hogy elérje a végső célt. What is it that makes it easier? Mi az, ami könnyűvé teszi? He says, after wandering throughout the universe, a fortunate person within this material world seeks shelter of such a guru or acharya, who trains the devotee in a suitable ways to render service according to the circumstances, so that the Supreme Personality of Godhead will accept the service. Azt mondja, hogy a szerencsés ember azok után, hogy az egész univerzumot bejárta, ebben az anyagi világban egy ilyen gurunál, ácsárjánál keres oltalmat, aki a kellő módszerekkel arra tanítja a baktát, hogyan végezzen a szolgálatot a körülményeknek megfelelően, hogy az Istenség legfelsőbb személyiség elfogadja azt. This makes it easier for the candidate to reach the ultimate destination. Ez megkönnyíti a jelölt számára, hogy eljusson a végső célig. In other words, due to the presence of the acharya, it makes it easier to establish a connection with the Lord. Más szavakkal, az ácsárja jelenlétének köszönhetően könnyebbé válik az, hogy az ember kapcsolatba lépjen Istennel. Contrary to modern day belief, and was very prevalent also during Prabhupada's time, is that the guru interferes with the relationship. Ez ugye ellentétes azzal a modernkori felfogással, ami Prabhupád idejében nagyon erőteljesen jelen volt, hogy egy guru az csak igazából bezavar vagy beavatkozik a tanítvány Istennel való kapcsolatába. And according to their conclusion, he thus interferes and makes it problematic. És az ő következtetéseik szerint ez csak egy beavatkozás és problémákat szül. Just like one time, I think I told this story once before, when Prabhupada was in New Vrindavan, he was meeting with the devotees, some of the Radha Damodar devotees in New Vrindavan. Úgy emlékszem, volt egy ilyen történet, amikor Prabhupád új Vrindavanban, azt hiszem, hogy a Radha Damodar Sankirtan csapat néhány baktájával találkozott. And Prabhupada was speaking to a group and was answering questions to the devotees. És Prabhupád egy csoportnyi baktával beszélt, és válaszolt a kérdéseikre. And it was an informal discussion. Ez egy ilyen közvetlen hangulatú beszélgetés volt. And one devotee said to Prabhupada, described to Prabhupada his own experience of a person he came in contact with when he was preaching in the university. És az egyik bakta beszélt egy élményéről Prabhupádnak, amikor egy egyetemen prédikált, és kapcsolatba került egy személyen. And the devotee told Prabhupada, he said, I met this gentleman in the university. He said, Prabhupada, he says, we don't need, what do we need? We need a guru for.
És mondta, hogy Prabhupád, találkoztam ezzel a személlyel egy egyetemen, és akkor ő mondta, hogy igazából mire van nekünk szükségünk egy gurura. God is in my heart. God is everywhere. What do I need guru for? Isten ott van a szívemben, Isten mindenhol ott van. Miért kell nekem egy guru? So Prabhupada looked very sternly at him. Prabhupád nagyon keményen nézett rá. And said, so did you defeat him? És akkor mondta, hogy és legyőzted őt vitában? And the devotee, he didn't give the devotee even a chance to answer. Még esélyt sem adott a baktának, hogy válaszolhasson. He just completely plowed into that devotee. Did you defeat him? Csak teljesen így beledöngölte a földbe azt a baktát, hogy legyőzted? Then he said, you're not reading my books. Te nem olvasod a könyveimet. Why didn't you defeat him? Miért nem győzted le? A bakta teljesen meg volt. Don't you know what it says in my books? Nem tudod, hogy mi áll a könyveimben? And the devotee was like, you know, he was like completely red. A bakta teljesen elvörösödött. And Prabhupada just went on and on and says, what does it say in my books? Who does Krishna speak to? És akkor Prabhupada csak így ment tovább és tovább, hogy mi van az én könyveimben, kihez beszélt Krishna. Did you tell him who Krishna speaks to? Elmondtad neki, hogy Krishna kihez beszél? He thinks Krishna speaks to him in his heart, but who does Krishna speak to? Azt hiszi, hogy Krishna a szívén keresztül beszél. Kihez beszél Krishna? Tesam satatam yuktanam bhajatam pratipurvakam dadami buddhi yogam tam yena mamupayanti te. Says, for those who are constantly devoted to me, worship me with love, I give them the understanding by which they come to me. Azok, akik szüntelen odaadással és szeretettel szolgálnak engem, azoknak adom meg azt az értelmet, amivel eljuthatnak hozzá. Krishna doesn't just speak to anybody. Krishna nem beszél csak úgy bárkihez, He speaks to those who are completely devoted to him. Azokhoz beszél, akik teljesen meghódolnak neki. By serving the instructions of the spiritual master. Azáltal, hogy szolgálják a lelki tanítómesternek az utat. Tadvidi pranipati pariprashnena sevaya. And he quoted that verse. És idézte ezt a verset. He said, you nonsense. Te egy ostoba vagy. Why didn't you defeat him? Miért nem győzted le vitában? But very angry. Nagyon mérges. And the devotee, of course, I can't really say, I wasn't there, but I heard from other devotees who were there. Nem tudom biztosan mondani, mert nem voltam ott, de hallottam olyan baktáktól, akik jelen voltak. That this particular devotee was just like, what's the word I'm looking for? Devastated. Ez a bakta, akkor csak keresem így a szót, hogy így teljesen így le volt taglózva, vagy így le volt hengerelve. He thought that he was going to, get a point across to Sríla Prabhupáda. Because sometimes devotees would do this with Prabhupada. They say something to Prabhupada and they let Prabhupada defeat the argument. És akkor a bakta arra számított, hogy akkor majd így Prabhupádnak akkor így adja ezt a dolgot, hogy Prabhupád válaszoljon rá, mert sokszor bakták így tettek föl kérdéseket azért, hogy akkor Prabhupád ezt legyőzze egy válaszban. If you listen to Prabhupada on his morning walks, oftentimes the different devotees who are with him, they take the positions of Mayavadis and impersonalists, and they challenge Prabhupada, and Prabhupada has a festival just defeating all the arguments. And the devotees just love it because they're defeating somebody else's arguments. És hogyha hallgatjátok Sríla Prabhupádnak a párbeszédeit, akkor Prabhupád ezt nagyon sokszor csinálta, főleg reggeli sétákon volt az, hogy különböző bakták felvették egy Mayavadinak vagy impersonalistának az álláspontját, és így kihívták Prabhupádot, és Prabhupád akkor egy ilyen ünnepet csinált abból, hogy így legyőzzön mindenkit, és akkor bakták ezt azért nagyon szerették, mert akkor mindig másnak az érveit győzte le Prabhupád igazából. But on this particular occasion it backfired on the devotee. De ebben a konkrét helyzetben ez így fordítva sült el. Prabhupada laced right into him. Prabhupád így konkrétan így ezt rácélzott és őt lőtte le. And he was bewildered and trying to understand it as how it was Krishna's mercy, although it was, obviously. Nagyon meg volt zavarodva, és próbálta megérteni, hogy ez hogyan lehet Krishnának a kegye, mert hogy nyilvánvaló, hogy Krishnának a kegye volt. And he went back to the bus, and the devotee who told me, who was there, who was in the Radha Damodar bus, when he walked into the bus, he said he walked in the bus and he was white as a ghost. Amikor visszasétált a buszhoz, ugye a Radha Damodar csapatnak a buszához, akkor a bakta, aki ott volt a buszban, amikor ez a másik bakta megérkezett, akkor mesélte, hogy olyan fehér volt, mint egy szellem. And the devotee asked, I don't want to give his name. Nem akarom elmondani a nevét. He said, what happened? Akkor kérdezték tőle, hogy mi történt? Prabhupada smashed me. Prabhupád összetört teljesen. So, in other words, Prabhupada really wanted the devotees to
understand philosophically that this was a big concoction in Kali Yuga that people liked to accept, is that you don't need spiritual master. Prabhupád nagyon szerette volna nyomatékosítani ezt, és hogy megértsék a bakták ezt a dolgot, hogy a Kali Jugában emberek szeretik ezt kitalálni, vagy ezt a dolgot hangsúlyozni, hogy nincsen szükség lelki tanítómesterre. But the spiritual master, in Prabhupád's case here, and in this verse of commentary, is the person who makes the whole process of getting in contact with the Lord easier by his presence. De ugye ebben a versben és Prabhupád magyarázatában is azt olvashatjuk, hogy pont a lelki tanítómester az a személy, aki megkönnyíti az Istennel való kapcsolatba lépésnek a folyamatát. But then the beauty is not only does he make it easier by his presence, but as this verse very, very important brings out the point, he also makes it easy by his absence. Tehát a szépség ebben az, hogy nem csak a jelenlétével teszi a lelki tanítómester könnyűvé a tanítvány számára az Istennel való kapcsolatba lépést, hanem a távol létével is egyaránt. Why does he make it easier by his absence? A távol létével miért teszi könnyűvé? Because as this verse describes, the acharyas cross the ocean of material existence in the boat. Mert a vers leírja, hogy az ácsárja, az átszeli a tudatlanság tomboló óceánját egy hajóban. By taking full shelter of the lotus feet of the Lord. Azáltal, hogy teljes oltalmat keres a legfelsőbb Úr lótuszlábában. But what do the acharyas do? De mit csináltak az ácsáryak? Usually if somebody crosses a big ocean with a boat, it's on the other side. Ugye általában, hogyha valaki átkel egy nagy óceánon egy hajóval, akkor a másik oldalra jut. But this verse states, no, what the acharya does is he crosses in the boat, but then he sends it back for everybody else to cross in it. De itt a vers leírja, hogy nem, mert az ácsárya azt csinálja, hogy átkel ezen az óceánon a hajóval, de utána visszaküldi a hajót mindenki másért. When acharyas completely take shelter under your lotus feet in order to cross the fierce ocean of nations. Az ácsárja az annak érdekében, hogy átszélje a tudatlanság óceánját, oltalmat keres. They leave behind on earth the method by which they cross. Hátrahagyják a földön a folyamatot, amellyel át lehet kelni. So the same method they used to cross is left behind for everyone else to cross. Ugyanaz a módszer vagy folyamat, amivel ők át tudtak kelni, azt ők hátrahagyják mások számára, hogy mások is képesek legyenek átkelni. And here's another very important point. És itt egy másik nagyon fontos pont. The demigods are speaking to the Lord, and they're saying that because you are very merciful to your other devotees. És ugye itt a félistenek beszélnek az Úrhoz, és mondják neki, hogy azért, mert végtelenül kegyes vagy a más baktáidhoz. Not only are you very merciful to the acharya who crossed, nem csak az ácsárjához vagy nagyon kegyes, aki átkelt, but because you're very merciful to the other devotees who are left behind. Hanem mert nagyon kegyes vagy mindazokhoz a baktákhoz, akik hátra maradtak. You accept this method that the acharya used to cross to help those who are left behind. Akkor elfogadod azt a módszert, vagy azt az utat, amivel az ácsárja átkelt, hogy a többiek, akik hátra maradtak, ők is képesek legyenek. In other words, the acharya established the method. Más szavakkal az ácsárja ő hozza létre a módszert. And that's what Prabhupada explains in the commentary. It is the duty of the acharya to find the means to engage his disciples in service in such a way that the Lord will accept it. És Prabhupád ugyanerről beszél a magyarázatban, hogy az ácsárjának az a feladata vagy kötelessége, hogy megtalálja azt a módszert, ahogy le tudja foglalni a tanítványait az odaadó szolgálat folyamatában. According to the time, place and circumstance. A hely, idő és körülmény szerint. So the acharya has to take the essential method of pleasing the Lord, which is devotional service. Az ácsárjának kell megragadnia az alapvető elveket, ami nem más, mint hogy elégedetté tenni a legfelsőbb Urat az odaadó szolgálat folyamatában. And to make it accessible to everyone, according to time, place and circumstance. És az ő feladata az, hogy ezt mindenki számára elérhetővé tegye az helyidő körülmény szerint. Making it accessible means that sometimes some adjustments are required to make it accessible. Elérhetővé tenni azt jelenti, hogy néha kell bizonyos változtatásokat, apró módosításokat végezni, hogy elérhetővé váljon. But those adjustments never compromise surrender to Krishna. De ezek a módosítások vagy korrekciók, ezek sosem állnak a Krisnának való meghódolás útjába, vagy sosem térnek el a Krisnának való meghódolástól. That is very, very important point. Ez egy nagyon-nagyon fontos lényeg. In fact, there is a wonderful quote, short quote in this connection
that brings to mind. Igazából van egy csodálatos idézet, amit mindez eszembe juttat. It's by Bhaktivinoda Thakur. Ez Bhaktivinoda Thakurtól van. And Bhaktivinoda Thakur, of course, as we know, is a predecessor of Acharya. És Bhaktivinoda Thakur, ugye tudjuk, hogy ő a megelőző Acharya. And when we hear this quote from Bhaktivinoda Thakur, we can see how perfect Srila Prabhupada embodied this principle that the previous Acharyas established. És amikor halljuk ezt az idézetet Bhaktivinoda Thakurtól, akkor fogjuk látni azt, hogy Prabhupád mennyire tökéletesen képviselte ezt az elvet, vagy valósította meg ezt az elvet, amiről itt hallunk. Because Prabhupada speaks about the Acharya Sampradaya. Mert Prabhupád itt az Acarya Sampradaya. One has to be connected in the Acharya Sampradaya, otherwise all his efforts to please the Lord will become futile. És mondja, hogy az embernek az Acarya Sampradayán keresztül kell kapcsolódni a legfelsőbb Úrhoz, különben mindenfajta erőfeszítése gyümölcstelen marad, vagy haszontalan lesz. That means the Acharya has to be shoulder to shoulder with all the previous Acharyas. Ez azt jelenti, hogy az Acharyáknak váltól válig kell állnia, és úgy kapcsolódnia kell az előző Acharyához. He can't concoct and introduce anything new. Nem tud semmi újat kitalálni, vagy bevezetni. Although he may adjust according to time, place and circumstance, there should be nothing new. Annak ellenére, hogy helyidő körülmény szerint, akkor kicsi dolgokat tud változtatni, de semmi újat nem tud bevezetni. The essence is surrender to Krishna. A lényeg az a Krishnának való meghódolás. And because the Acharya is surrendered to Krishna, that is what he teaches by his example. És mivel az Acharya ő meghódol Krishnának, akkor ez az, amit tanít a példáján keresztül. And because of that example, the followers have an example to follow. És a példa miatt akkor a tanítványoknak van egy példa, amit tudnak követni. And that's the boat that the Acharyas leave behind for those other devotees who are still stranded. És ez az a hajó, amit az Acharya maga mögött hagy a többi baktának, akik még mindig feltételekhez vannak kötve. Prabhupada says, Srila Bhaktivinoda Thakur says here. Srila Bhaktivinoda Thakur azt mondja, he says, after pleasing the Guru by serving him without duplicity, miután az ember elégedetté tette a lelki tanítómestert a szolgálat által, mindenfajta kettősség nélkül, vagy kettősségtől mentesen, one should receive from him instructions on the absolute truth. Az embernek utasításokat kell tőle elfogadni az abszolút igazságról. And initiation into chanting the holy name of the Lord. És avatást kell elfogadnia, valamint a Szent Névnek az éneklését. So Bhaktivinoda Thakur is saying that one should serve the spiritual master without duplicity. És Bhaktivinoda Thakur tehát azt mondja, hogy az embernek kettősségek vagy képmutatás nélkül kell szolgálnia a lelki tanítómestert. By taking those instructions from him and take initiation from him. És elfogadva az utasításait és avatást elfogadva. After receiving initiation and instructions of a bona fide guru, miután az ember avatást és instrukciókat fogadott el egy hiteles tanítómestertől, a fortunate disciple should follow the path of the previous sadhus. Egy szerencsés tanítványnak a megelőző száduknak, szenteknek a nyomdokait kell követni. Those who are proud neglect the previous mahajans. Azok, akik büszkék, ők elhanyagolják az őket megelőző mahajanokat. And create new paths. És új utakat hoznak létre. As a result, they soon proceed on their inauspicious path and ruin themselves. És ennek eredményeképpen akkor haladnak előre ezeken a kedvezőtlen útjaikon, és akkor teljesen megsemmisítik saját magukat. In other words, the proud persons, they say, what do I need guru for? Ugye van ez, hogy akkor azt mondják, hogy mire kell nekem egy tanítómester. They neglect the previous mahajans. Elhanyagolják az előző mahajanokat. They create a new path. Új utakat hoznak létre. Which is inauspicious. Ami kedvezőtlen. And they ruin themselves. És teljesen lerombolják magukat. Then he quotes one verse from Skanda Purana. Aztán a Skanda Puránából idéz egy verset. Samrigya Shreya Samhetu Panta Santapa Varjita Anvapta Shramam Purve Yena Santa Pratasture. One should strictly follow the easy path. Az embernek szigorúan kell követnie a könnyű utat. Here we see easy again. Ugye itt megint halljuk, hogy könnyű. Prabhupada would always say that this Krishna consciousness is very easy for those who are simple. Prabhupád mindig hangsúlyozta a dolgot, hogy a Krisna-tudat az végtelenül egyszerű azok számára, akik egyszerűek. He often used to emphasize, don't complicate things. Prabhupád mindig hangsúlyozta, hogy ne bonyolítsuk túl a dolgokat. It's actually very easy. Just be very simple. And just follow the simple process and everything will come.
nagyon könnyű egyszerűnek maradni, és csak követni az egyszerű utat, és akkor egyszerűen minden fog jönni. In one lecture, Prabhupada, very heavily, he was very angry because the devotees, he was speaking to the devotees at BBT. Egyszer egy lecke során Prabhupád nagyon dühös volt, mert hát így baktákkal beszélt. And Prabhupada had found something that was changed that wasn't what Prabhupada said. Mert Prabhupád talált valamit, amit megváltoztattak, ami nem volt közel ahhoz, amit Prabhupád mondott. It's one thing to edit. Prabhupada gave his blessings to edit. Ez egy dolog, hogy editálni, mert Prabhupád arra adta az áldását. But Prabhupada saw something that was changed that he didn't say. De Prabhupád talált valamit, ami meg lett változtatva, amit ő nem mondott. The following morning he gave a whole lecture. És a következő reggel erről tartott egy egész leckét. Don't be over-intelligent. Ne legyünk túlságosan, vagy túl intelligensek. The whole essence of the lecture is don't be over-intelligent. Az volt a lényege ennek a leckének, hogy ne legyünk túl intelligensek. Don't think you know more than your spiritual master. Ne gondold azt, hogy többet tudsz, mint a lelki tanítómester. Go listen to it. It's on the database. Meg lehet hallgatni, fönt van az állományban. The title of the lecture is there, but look up over-intelligent. Nem tudom pont mi a leckének a címe, csak akkor keressétek rá erre a szóra, hogy túl intelligens. You may not know, if you read the lecture, you may not know why Prabhupada was speaking the way. I'm giving you a little history behind why he was speaking that way. Amikor csak olvassátok a leckét, akkor lehet, hogy nem tudjátok, hogy Prabhupád miért hangsúlyozta ezt a pontot annyira erőteljesen, de azért adom ezt a kis hátterét ennek az egész történet. So Prabhupada would always emphasize, it's actually very easy, just follow. Prabhupád mindig hangsúlyozta, hogy igazából nagyon könnyű, egyszerűen követni. Don't concoct. Ne találj ki semmi újat. Oh, he always used to say that, don't concoct. Hogy ne kreálj semmit. Once I looked up the words, don't manufacture in the database. Egyszer a database-ben rákerestem erre a szóra, hogy ne hozz létre semmi. Just those two words, don't manufacture. Hogy ne hozz létre. I found hundreds of quotes for Prabhupada. Prabhupádtól több száz idézetet találtam. Don't manufacture. Don't manufacture. Ne hozz Don't létre. manufacture. Ne találd ki, ne találd ki. Prabhupada said, just don't make it difficult for yourself. It's easy. Prabhupád mondja, csak ne nehezítsd meg a saját magad helyzetét, mert hogy önmagában könnyű. Therefore, Bhaktivinoda Thakur was saying, one should strictly follow the easy path. Ezért Bhaktivinoda Thakur mondja, hogy az embernek egyszerűen követnie kell a könnyű utat. Krishna himself says it's the easy path. Krishna saját maga is mondja, hogy ez a könnyű út. Daiviyesha gunamahi mama maya duratya. The divine nature of mind is very difficult to overcome, but when you surrender to me, it becomes easy. Ugye mondja, hogy az isteni energiám, az anyagi energia nagyon nehéz őt legyőzni, de hogyha valaki meghódol nekem, akkor könnyedén túl tud lépni rajta. So the acharyas make the path easy. Az ácsáryák könnyűvé teszik az utat. Don't complicate. Ne komplikáljuk. So therefore, Bhaktivinoda Thakur was saying, one should strictly follow the easy path, which the Mahajans have accepted. Ezért Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy az embernek követnie kell a könnyű utat, amelyet a Mahajanok is elfogadtak. That path bestows great auspiciousness and is devoid of all misery. Ez az út, ez mindenfajta kedvezőséget magában foglal, és megszabadítja az embert a szenvedésektől. By discussing the path of the previous sadhus, hogyha beszélünk a minket megelőző száduknak a nyomdokairól, vagy arról az útról, amit ők jártak, one gets determination, courage and satisfaction. Csak azáltal, hogy beszélünk erről, akkor az ember bátorságot, eltökéltséget és lelkesedést fog abból meríteni. In other words, he's saying, when we talk about the path that our previous Mahajans taught by their own example, we get strength. Hogyha csupán beszélünk arról az útról, melyet a minket megelőző Mahajanok a saját példájukon keresztül tanítottak, akkor abból erőt kapunk. Get satisfaction. Elégedettséget. Right? Bhakti pareshana bhava varakti anyaya chaisha tika ekakala, as Bhagavatam says. Devotion, direct experience of God, and detachment from material things. These three things come for a person who's engaged in rendering service to Krishna. Devotion, direct experience. Odaadás, közvetlen lelki tapasztalatok és elkülönülés az anyagi világtól, ezek azok a három dolog, amit az ember meg tud szerezni az odaadó szolgálat végén. Pushti and tushti. Pushti és tushti. Pushti means nourishment, and tushti means satisfaction. Pushti azt jelenti, hogy táplálás, és a tushti pedig azt jelenti, hogy elégedettség. In the same way as pleasure, nourishment, and relief from hunger
comes with simultaneously and increasingly with each bite for a person who's eating. Ugyanígy a táplálás, az elégedettség és az éhségtől való megszabadulás, ez a három dolog egyszerre jön akkor, hogyha az ember ételt fogyaszt. When one eats, he gets strength, Amikor az ember eszik, akkor megerősödik, gets nourishment, akkor táplálva lesz a teste, gets pleasure, boldogságot merít belőle, and his hunger goes away. és elmúlik az éhség. Just by eating. Csak azáltal, hogy eszik. So the Acharyas say, by surrendering to Krishna, Ezért az ácsáryák mondják, hogy csak a Krisnának való meghódolás által, you get devotion, hogy jön az odaadás, you get direct experience of Krishna, az ember megkapja a Krisnáról való közvetlen tapasztalatot, and detachment from material things. és el tud különülni anyagi dolgoktól. Just like a person who eats. Ugyanúgy, ahogy egy személy, aki csak eszik. Now, eating is not a very difficult process. Enni ez nem egy olyan nehéz folyamat. And the Acharyas have given that as an analogy. When you eat, you get pleasure, strength, and nourishment. És az ácsáryák adják ezt a hasonlatot, hogy amikor az ember csak eszik, akkor erőt kap, elégedett lesz, és elmúlik az éhség. So how do we eat in spiritual life? Hogyan esszük mi a lelki életet? We follow in the footsteps of the previous Acharyas. Megelőző ácsáryák nyomdokait követjük. Dhammasya tattvam nihitam guhayam mahajano yenigata sapanta. Prabhupada would oftentimes quote this verse. Prabhupáda nagyon gyakran idézte ezt a verset. I'll get back to that verse. Vissza fogok ide térni. Let's continue with Bhaktivinoda Thakur. Folytassuk most Bhaktivinoda Thakurral. By discussing the path of the previous sadhus, one gets determination, courage, and satisfaction. Ha valaki követi a megelőző ácsáryákat, akkor az ember eltökéltségre, bátorságra és erőre tesz szert. When we discuss the path of devotional service exhibited by Sri Rupa, Sri Sanatan, Sri Raghunath, and Sri Haridas Thakur, amikor beszélünk arról az odaadó szolgálatnak az útjáról, amelyet olyan személyek, mint Sri Rupa, Sri Sanatan, és Raghunath és Haridas Thakur nyilvánítottak meg, then we feel such happiness that it cannot be described. akkor olyan boldogságot tudunk tapasztalni, amit nem lehet szavakba önteni. And then he talks about Haridas Thakur. És utána beszél Haridas Thakurról. When the miscreant Mohammedans tortured Haridas Thakur, he said, amikor a kegyetlen mohamedánok megkínozták Haridas Thakurt, akkor a következőket mondta. Kanda kanda hai deha yaya yadi pran, tabu ami varane na chadi harinam, e sabha jivera Krishna karaha prasad, mora drohe nahu e sabhara aparad. What did Haridas Thakur say? Mit mond Haridas Thakur? He said, even if my body is cut into pieces and I lose my life, Még hogyha a testemet darabokra is vágják, és elvesztem az életemet, I will never give up chanting the Lord's holy name. sosem fogom feladni az Úr szent nevének éneklését. Oh Krishna, please be merciful upon these poor souls. Kérlek, Krishna, legyél kegyes ezekkel az elesett lelkekkel. Kindly excuse them for their offense of torturing me. Kérlek, bocsáss meg nekik, mivel sértést követnek el ellenem, sértést követnek el azzal, hogy kínoznak engem. So, now Bhaktivinoda Thakur is going to say, what is the path that our Mahajans left behind for us to follow? Most pedig Bhaktivinoda Thakur azt fogja mondani, hogy mi az az út, amelyet a Mahajanok maguk mögött hagytak a számunkra, hogy kövessük azt. He says, maintaining this type of determination. Azt mondja, hogy fenntartani ezt a fajta eltökéltséget. Three things. Három dolog. Maintaining this type of determination. Fenntartani ezt a fajta eltökéltséget. And being compassionate to all living entities. Együttérzőnek lenni minden élőlénnyel szemben. While always chanting the holy name of Krishna. Amíg mindig énekli az ember Krishnának a szent nevét. It is the path of devotional service exhibited by the previous Mahajans. Ez az odaadó szolgálatnak a folyamata, az útja, amelyet a nagy Mahajanok nyilvánítottak. Remember these three things. If you want to know what is the path. Emlékezzetek erre a három dologra, valaki, aki tudni akar, hogy miről szól az út. Maintaining this type of determination. Fenntartani ezt a fajta elkötelezettséget, eltökéltséget. Means in the face of all obstacles, one will never give up chanting the holy name of the Lord. Ez azt jelenti, hogy minden nehézség ellenére az ember soha nem adja fel a szennévnek az éneklést. Being compassionate to all living entities. Legyünk együttérzőek minden élőlénnyel szemben. While always chanting the holy name of Krishna. És amíg az ember mindig szünet nélkül énekli Krishnának a szent nevét. It's the path of devotional service exhibited by previous Mahajans. Ez az odaadó szolgálatnak a folyamata, amelyet a nagy Mahajanok nyilvánítottak, mutattak meg. A path cannot be manufactured. Egy ilyen utat, módszert nem lehet csak úgy kitalálni. Whatever path is there should be accepted by sadhus.
Bármilyen útról, folyamatról legyen is szó, azt a szádhusnak el kell fogadni. Those who are proud and want fame Azok, akik büszkék és szeretnének hírnevet, try vigorously to discover new paths. nagyon eltökéltek arra, és nagyon erősen próbálnak új utakat kitalálni. Those who have good fortune from past lives Azoknak, akiknek előző életükből fakadó jó szerencséjük van, give up pride and respect the established path. feladják a büszkeséget, és tisztelettel fordulnak a megalapozott folyamathoz, vagy a megalapított folyamathoz. Those who are unfortunate promenade on a new path Azok, akik szerencsétlenek, ők nekivágnak egy új útnak. and thus cheat the world. És egy ilyen módon becsapják a világot. Very powerful. Nagyon erős kijelentés. Bhaktivinoda Thakur is making it very clear. What is the path a Mahajan set? Bhaktivinoda Thakur nagyon világosan leszögezi, hogy mi az az út, amelyről a mahajanok beszélnek. Never giving up chanting, always being determined in the face of all obstacles. Soha nem feladni az éneklést, mindig eltökéltnek maradni mindenfajta nehézség ellenére. And Jivadaya, being compassionate to all living entities. És Jivadaya, mindig kegyesnek, könnyűletesnek lenni az elesett élőlények iránt. When we see Sríla Prabhupáda and the way he established our Krishna consciousness movement, Amikor látjuk Sríla Prabhupádot, hogy milyen módon alapította meg a Krisna-tudatos mozgalmat. here's our example. Itt valami példánk. We don't see anything different from the previous acharyas. Nem látunk semmi különbséget, vagy eltérést az előző ácsárjákhoz képest. Maybe a few small details here and there, Prabhupada adjusted according to time, place and circumstance. Lehet, hogy itt és ott van néhány kis kiigazítás, amit Prabhupád helyidő körülmény szerint akkor módosított. But he never adjusted surrendering to Krishna and pleasing Krishna. De soha nem változtatott azon, hogy a cél meghódolni Krishnának és elégedetté tenni Krishnát. He always demonstrated his firm faith in the holy name of the Lord. Mindig kinyilvánította az Úr szent nevébe való szilárd hitét. Above anything else, that was Prabhupada's faith. Mindenek fölött Prabhupádnak ez volt a hite. Just like Prabhupada in the, what is it, Srímad Bhágavatam. It's what Prabhupada wrote on the Jaladuta. Tehát Prabhupád ugye írta a Jaladután ezt a... Prabhupada, he wrote on the Jaladuta, Azt írta a Jaladután. he said that I have no devotion, nor do I have any knowledge. Mondja, hogy nincs bennem odaadás, és tudásom sincsen. But I have strong faith in the holy name of Krishna. De erős hitem van az Úr Krishna szent nevében. I have been designated as Bhaktivedanta, and now if you like, you can fulfill the real purport of Bhaktivedanta. És azt az elnevezést kaptam, hogy Bhaktivedanta, és hogyha szeretnéd, akkor beteljesíthetem a nevemmel járó kötelezettséget. That was the end of his prayer that he had composed on the Jaladuta just before arriving in the West. Ez volt az imájának a vége, melyet a Jaladután írt Prabhupád, mielőtt megérkezett volna nyugatra. He had firm faith in the holy name. Szilárd hite volt a szent névben. But now, another wonderful verse he puts in his prayer, De milyen csodálatos szó, amit beleteszünk which is really az consistent, imába. which is really consistent with the verse we talked about today. Ami nagyon összecseng azzal a verssel, amiről itt ma beszéltünk. How Prabhupada, or how the Acharya makes it easier for those who are still on the other side. Hogy az ácsárja hogyan teszi könnyűvé a dolgot azok számára, akik mindig a másik oldalon vannak. Because as we said, what makes it easy is that Krishna accepts the method the Acharya used to get on the other side. Mert ugye amit mondtunk az az, hogy Krishna elfogadja azt a módszert, amelyet az ácsárja használt arra, hogy átkerüljön a másik oldalra. If Krishna didn't accept it, then what would be our hope? Hogyha Krishna nem fogadná el, akkor mi lenne a mi reményünk? How can we get Krishna to accept something? Hogyan vennénk rá Krishnát arra, hogy elfogadjon bármit? So Krishna accepts the method established by the Acharya, not only for the Acharya, but also for the benefit of those who are left behind. De Krishna elfogadja azt a folyamatot, amit az ácsárja használt, vagy hagyott hátra, és nem csak az ácsárjának fogadja el azt a folyamatot, hanem a mi élet, vagy számunkra is akkor elfogadja azt a folyamatot azok számára, akik hátra maradtak. Not only does he accept the method, Nem csak a módszert fogadja el, but he accepts the words spoken by the Acharya to be truth. hanem igaznak fogadja azokat a szavakat, amelyet az ácsárja mondott. Because he always makes them true. Mert mindig igazzá teszi őket. Right? That's one of the very, very confidential relationships between the pure devotee of the Lord and the Lord.
Ez a nagyon bensőséges kapcsolatnak a jele, amely egy tiszta bakta és az Úr között van. That the Lord will make the devotees' words true. Az, hogy az Úr mindig igazzá teszi a baktának a szavait. And Prabhupada oftentimes used that example in the Bhagavad Gita. Prabhupád gyakran használta ezt a példát a Bhagavad Gitában. Krishna says, Kaunteya pratijanahi nami bhaktya pranashati. He says, Arjuna, you declare it boldly that my devotee is never vanquished. És akkor csak mondja, hogy Arjuna, hirdesd bátran, hogy az én baktám nem vészel soha. Now why does Krishna say to Arjuna, you declare it? És akkor miért mondja Krishna Arjunának, hogy te hirdesd? And Prabhupada explains, because if Krishna declares it, some people won't accept, because sometimes Krishna doesn't do what he says. És akkor Prabhupád mondja, hogy hát azért, mert hogyha Krishna személyesen mondta volna, akkor lettek volna olyanok, akik nem fogadják el, mert Krishna néha mond olyan dolgot, amit nem történik meg. And somebody may ask, what kind of a God is that? It doesn't do what he says he's going to do. Milyen fajta Isten ez, aki nem csinálja azt, amit mondott, hogy csinálni fog? But there's one thing Krishna always does. De van egy dolog, amit Krishna mindig megtesz. Which is the emperor of all of his qualities and reconciles any possible contradictions in his character. Ami mindenfajta tulajdonságának a lényege, vagy a legfőbb tulajdonsága, és ami mindenfajta ellentmondást fölülír, vagy fölülmúl. And if Krishna doesn't do something that he says he's going to do, there's only for one reason. Hogyha Krishna nem csinál meg valamit, amit megígért, hogy meg fog tenni, akkor annak csak egy oka lehet. It's to make true the words of the devotee. Az, hogy igazzá tegye a baktának a szavait. Because Krishna will always make the devotee's words true. Mert Krishna mindig igazzá teszi a baktának a szavait. So therefore, just like the example is given, just like Bhishma on the battlefield of Kurukshetra. Ugye van ez a példa, amit szoktak ilyenkor adni, de Bhishma ott volt a Kuruksetrai csatamezőn. When he was accused of being favoriting the Pandavas. Amikor meggyanúsították azzal, hogy részrehajló a pándavák felé. Bhishma made a vow. He took 5 arrows and said, with each one of these 5 arrows, I will kill the Pandavas, and no one will stop me, except if the Lord himself stops me. Akkor tett egy fogadalmat, hogy fogom ezt az 5 nyilvesszőt, és az 5 nyilvessző ki fogja oltani a pándaváknak az életét, kivéve, és senki nem fog engem megállítani, kivéve, hogyha legfelsőbbül állít meg. He was demonstrating his loyalty to the Kauravas. Így akarta kinyilvánítani a koravák felé tanúsított lojalitását. And Krishna had made a vow that he would take up no weapons in the battle. De Krishna tett egy fogadalmat, hogy nem fog fegyvert fogni a csatamezőn. But in order to protect his devotees, de azért, hogy megvédje a baktáit, he made my devotee, Krishna says, you declare it, Arjuna, my devotee is never vanquished. Akkor mondja, hogy Arjuna, te mondd ezt, vagy te nyilvánítsd ezt ki, te mondd, hogy akkor a baktám nem vészel soha. And Bhishma declared that only if the Lord stops me, will I be stopped from killing the Pandavas. És Bhishma pedig azt mondta ki, hogy csak akkor, hogy az Úr személyesen állít meg, akkor fog valaki megállítani, hogy megöljem a pándavákat. So he broke his vow. Szóval megtörte a fogadalmat. He picked up the chariot wheel and used it as a weapon to run after Bhishma, to stop him from shooting and killing Arjuna. Megfogta a szekérnek a kerekét, és elindult, mint egy fegyverrel a kezében Bhishma felé, hogy megállítsa őt. And if you ever see that painting, when Krishna is charging with the chariot wheel? Láttátok vala ezt a festményt, amikor Krishna így nekiindul a szekérkerékkel? You see Arjuna holding on to Krishna, holding him back. Akkor lehet látni, hogy így Arjuna így húzza vissza Krishnát, így húzza őt vissza. No, Krishna, don't do it. Ne, Krishna, ne tedd meg. Don't break your word for me. Miattam ne szegd meg a fogadalmat. Don't do it. Ne csináld. Arjuna is trying to hold him back. Arjuna próbálja visszafogni. He doesn't want Krishna to break his word for him. Nem akarja, hogy Krishna megszegje miatta a szavát. Krishna broke his word. Krishna megszegte a szavát. So, therefore, Krishna tells Arjuna, you declare it that my devotee never vanquishes. Krishna mondja Arjunának, hogy te mondd ki helyettem azt, hogy a baktám nem vészel soha. Because if I say it, some people may not believe me. Mert hogyha én mondom, akkor lehet, hogy vannak, akik nem hisznek nekem. But if you say it, everyone will have to believe you. De hogyha te mondod, akkor mindenkinek el kell hinnie neked. Because Krishna always protects the words of his devotees. Mert Krishna mindig megvédelmezi a baktáknak a szavát, mindig, hogy igaz legyen. So what does Prabhupada say here? És itt Prabhupád mit mond? Prabhupada says to Krishna in his prayer. Prabhupád mondja Krishnához szól imájában. I wish that you may deliver them. Azt kívánom, hogy bárcsak felszabadítanád őket, vagy visszavinnéd őket.
There it is. Erről beszélünk. Prabhupada's going on his mission to the West, and he's praying to Krishna, please Krishna, you deliver them. Erről beszélünk, hogy akkor Prabhupád indul misszióra a nyugatra, és akkor mondja Krishnának, hogy kéri Krishnát, hogy akkor te vidd vissza őket, vagy te mentsd meg őket. If you desire their deliverance, then only will they be able to understand your message. Hogyha te kívánod, vagy te vágysz az ő felszabadulásukra, vagy megmenekülésükre, csak akkor fognak felszabadulni, megmenekülni. And then Prabhupada says, how will I make them understand this message? És Prabhupada utána mondja, hogy hogyan fogom én velük megértetni a te üzenetedet. Very unfortunate, unqualified, most fallen. Nagyon képesítetlen vagyok, és a legelesettebb. I'm seeking your benediction so that I can convince them. Keresem az áldásaidat, hogy én meg tudjam őket győzni. Somehow or other, O Lord, you have brought me here to speak about you. Valamilyen módon, valamiért idehoztál engem, Uram, hogy beszéljek nekik rólad. Now, my Lord, it is up to you to make me a success or failure as you like. Most már, Uram, rajtad áll, hogy akkor sikert csinálsz belőlem, vagy pedig el fogok bukni. O spiritual master of all the worlds. Ó, minden világok lelki tanítómester. I can simply repeat your message. Pusztán a te üzenetedet tudom ismételni. So if you like, you can make my power of speaking suitable for their understanding. Ezért, hogyha szeretnéd, akkor a beszédemet egy olyan módon tudod alakítani, hogy megfelel az ő megértésüknek. I'm a puppet in your hands. You simply make me dance, make me dance, make me dance. Csak egy báb vagyok a kezedben, kérlek táncoltas, táncoltas, táncoltas engem. No devotion, no knowledge, but I have one thing. Strong faith, the holy name of Krishna. Nincsen odaadásom, nincsen tudásom, de egy dolog az van, hogy szilárd hitem van a Szent Névben. That is Prabhupada, shoulder to shoulder with the previous acharyas. Prabhupád válvetve áll az őt megelőző ácsárjákkal. That's his mission. He's following the path of the previous Mahajans. Ez az ő missziója, hogy az őt megelőző Mahajanoknak a nyomdokait követ. Compassion, determination, Együttérzés, eltökéltség. and always chanting the holy name of the Lord. És mindig énekli az Úr szent nevét. Very merciful, very kind. Ennek a versnek a kapcsán láthatjuk, hogy Prabhupád mennyire kegyes, mennyire könyörületes. That he established for us the means for crossing this very difficult ocean of material existence and crossed himself in that boat. Létrehozta számunkra azt a folyamatot, amellyel annak a folyamatnak a hajóját adta nekünk, amivel át lehet kelni az anyagi létnek az óceánján. And for now, those of us who are left here to beat our heads against a stone in separation from him, Szóval most pedig számunkra, akiket maga mögött hagyott, és mi a fejünket a falba verjük a tőle való elkülönülés fájdalmában. we can take shelter in knowing just how much Prabhupada did for us. Akkor menedéket tudunk venni annál, hogy tudjuk azt, hogy Prabhupád mit tett értünk. Not only did he give us the boat, he left it on this side for us to use to cross, Nem csak, hogy adta nekünk a hajót, hanem ezen az oldalon hagyta, hogy számunkra, hogy át tudjunk kelni az óceánon. but he personally asked Krishna to greet us on the other side. De személyesen megkérte Krisnát, hogy majd üdvözöljön bennünket a másik oldalon. What more mercy can we possibly have? Ennél több kegyet hogyan tudnánk elképzelni, hogy kaphatunk? This is our great fortune. Ez a mi nagy szerencsénk. We should always remember our great fortune. Mindig emlékezzünk erre a nagy szerencsénkre. Meditate on it Meditáljunk rajta. and faithfully serve Prabhupada's instructions. És hittel szolgáljuk Prabhupádnak az utasításait. Everything else will follow. Minden más az fog jönni ezzel együtt. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Prabhupada ki. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna.